itthon, újra itthon, újra itthon vagyok én. És az igazsághoz persze hozzátartozik, hogy nem tegnap óta vagyok itthon, hiszen ahogy az utazás előtt is elmondtam, most van egy ilyen gap, vagy legalábbis volt az utazás és az adások publikálása között, éppen azért, mert egy csomót voltunk a természetben, meg olyan helyeken, ahonnan tudtam, hogy nem fogok tudni majd adásokat feltölteni, úgyhogy hagytunk egy ilyen biztonsági tartalékot, szóval egy ideje már itthon vagyok, és ennek az is a nagy előnye, hogyha most érkeztem volna meg, akkor körülbelül így néznék ki. Igen, egy rakás kialvatlanság, meg 7 órányi idő eltolódás, az komolyan meg tudja viselni az embernek az arcát, bár ez a kép ez nem a hazaérkezésem után készült közvetlenül, hanem az ilyen sokadik hajnali 4 órás kerés után, azt hiszem, hogy pont ott. De nem is az a lényeg, hogy hogyan néztünk ki, meg hányszor voltunk álmosak, hanem hogy alapvetően baromi jól sikerült ez a túra, annak ellenére, hogy először még én sem tudtam igazán, hogy pontosan mire is számíthatok Kanadától, és annak idején valamikor talán ilyen február környékén pont ezért is kérdeztelek meg titeket az Instagramon, hogy merre menjünk Kanadába, vagy Tájföldre, és hogy segítsetek valamilyen módon eldönteni a kérdést, mert bennem is volt egy csomó bizonytalanság, de végül ilyen nagyon kicsi marginnal nyert Kanada, viszont nem kell aggódni, mert valószínűleg Tájföldre is el fogunk menni Robival, hiszen egy ilyen másnaposok túrát azért tudnánk mi szervezni Bangkokba. Viszont nagyon örülök annak, hogy sokan szavaztatok Kanadára, mert tök izgalmas volt idén megismerni egy új USA-t. Kifejtem. Szóval tudom én, hogy Kanada nem része az Egyesült Államoknak, sőt, a keleti parton még más nyelven is beszélnek, mint az Egyesült Államok nagy részén, bár az Egyesült Államok déli részén is más nyelven beszélnek, mint az Egyesült Államok nagy részén. Lényeg az, hogy a tényekkel tisztában vagyok, ebben az országban mászkálva viszont mégiscsak az volt a benyomásunk, hogy Európából nézve azért viszonylag kicsi a különbség, hiszen ugyanolyan autókkal járnak, ugyanolyan szokásaik vannak, ugyanazt eszik, ugyanolyan nagyok a városok, ugyanolyan felhőkarcolósok, szóval, hogy sokkal több a közös Kanadában és az Egyesült Államokban Európából nézve, mint amennyi megkülönbözteti őket. Talán csak annyi, hogy Kanadában két félből van összerakva az emberek feje, és hogy imádják a fingos poénokat. És hasonló abban is a két ország, hogy mivel mindegyik bazi nagy, nagyon-nagyon izgalmas természeti adottságaik is vannak, bár az Egyesült Államokban inkább ennek a száraz oldalát ismertük meg, amikor tavaly ugye ellátogattunk Salton Sea-hez, idén meg Kanadában Vancouver Islandet néztük meg, ami úristen mennyire jól néz ki, szóval ezt nem lehet eléggé hangsúlyozni, és nem csak azért, mert megvolt ez a plusz faktor, hogy lakóautóval közlekedtünk, hanem az az ős dzsungel, az a kontinentális ős dzsungel, amivel ott találkoztunk, és az a gazdag élővilág egy karnyújtásnyira a nyüzsgő Vancouver városától, szóval, hogy bármikor mennék oda-vissza azonnal. De most vinném a családot is, Dórát, Annát és Marcit, és megmutatnám nekik, hogy mi van ott. Kibérelnénk egy lakóautót, és eltöltenénk ott hát egy két hetet simán. Na és akkor az árak, mert hogy ezt kérdeztétek a legtöbben, hogy mi mennyibe kerül Kanadában és az Egyesült Államokban, mik a tervezhető költségek, és mennyi lóvéval érdemes nekivágni egy ilyen túrának, hát sokkal. Nagyon sokkal. Illetve hát bontsuk ki ezeket a költségeket részletesebben, mert van ennek egy ilyen tervezhető része, és nekivághatunk úgy is, hogy hát akkor is tervezhető, csak akkor egy kicsit bonyolultabb az egyenlet. Szóval az utazás első fele Kanada keleti része, ami nagyrészt a francia Quebec tartományt fette le, ugye benne volt Quebec, meg benne volt Montreal, meg benne volt a tartományhatáron Ottawa, és benne van ugye Toronto is a Niagara vízesése, szóval ezt a pakkot úgy, ahogy van, a sorozat főszponzoránál, az Aldi utazásnál elő lehet fizetni, 690 valahány ezer forint ősszel, akkor amikor sokkal szebb idő van, mint amikor mi voltunk. És ez azért jó, mert tervezhető, mert majdnem minden benne van az árban. Szóval 10 napig tart, benne van a repülőjegy, benne vannak a szállások, benne van a reggeli, benne van a magyar nyelvű idegenvezetés, és benne vannak a belépők is. Videó alatt ott van a link, ahol lehet foglalni, és bár elsőre ez sem tűnik kevés pénznek, sőt ez nyilvánvalóan nem kevés pénz, de majd megértitek, hogy miért mégis jutányos, hogyha részletesebben kifejtem, hogy mi mennyibe kerül Kanadában és az Egyesült Államokban. További tervezhető költség a biztosítás, ami nélkül az ember nem megy más kontinensre, mert ott olyan orvosi és egyéb költségei lehetnek, ami európai aggyal az nagyjából a science fiction kategória, és ehhez képest két hétre kb. Ilyen 20 000 forintért lehet biztosítást kötni, a sorozat másik szponzoránál a biztosítás.hu-nál ilyen kedvezményes linkkel, ami ott van a videó alatt, akárhova mentek, köthettek kedvezményes biztosítást. És akkor most fejtsük ki az árakat. Mi mennyibe kerül oda át? Legolcsóbb az, hogyha valamiféle gyors étteremben kajátok, Pizza Hut, Burger King, McDonald's, mindaz, ami itthon megvan, az ott is megvan, meg még 15-ször annyiféle dolog van ott, viszont ezek is drágábbak, mint itthon. Szóval miközben Magyarországon ilyen 1500 forintból meg tudtok kajálni egy gyors étteremben, ez az ár az Egyesült Államokban és Kanadában inkább ilyen 3-4 ezer forint per fő per kajálás. Szóval az ár az kb. Olyan dupla. Viszont jó hír,
vagy rossz hír, hogy miközben mész az autópályán 100 méterenként, na jó, nem 100 méterenként, de mondjuk ilyen 2 kilométerenként vannak ezek a beállók, ahova félrehajtasz, és akkor ott van 4, 5, 6, 7, 8, 10 féle gyorsétterem, mindegyikben tudsz kajálni, a harmadik naptól kezdve már valószínűleg a szervezeted elkezdi felmondani a szolgálatot, és egyébként is hányni tudnál már az ilyen kajáktól, viszont ezek mindig ott vannak, mindig remek menekülő útvonalat jelentenek, hogyha gyorsan akarsz enni valamit, amerikai mércével mérve olcsón. Mert hogy a rendes étterem az viszont úristen, de drága. Igen, ezekben ugyanis nagyon nehéz, nem lehetetlen, de elég nehéz $50 per főnél olcsóban enni valamit, ami ugye 10-15 ezer forint, hogyha iszol is mellé valamit, de nem a legdrágább bort, mert a legdrágább bor az önmagába bele tud kerülni ilyen 6-7 ezer forintba. Szóval, hogy iszol mellé egy sört, vagy iszol mellé egy kólát, vagy bármit, ez azonban csak a nettó ár, mert hogy Amerikában elkövetik azt a trükköt, hogy kiírják az étlapra az árakat, viszont az a nettó ár, amire még rájön ilyen 5-10%-nyi adó, attól függ, hogy éppen hol fogyasztasz, és rájön egy minimum 10, de inkább 15, hát valójában 20%-os borra való, amit illik odaadni a pincéreknek, hiszen gyakorlatilag ez a pincérek fizetése, szóval olyan alacsony az óra bér, a legalacsonyabb az összes foglalkozás közül, hogy abban már bele van kalkulálva a borra való, és hát a kinti ismerősöktől tudjuk, hogy ha valaki nem nagyon elégedett, vagy nagyon nem akkora 10%-ot, a 15 az az átlagos, nem vagyok annyira elégedett, de kb. Oké volt, és 20%-ot adnak akkor, amikor hát úgy nagyjából elégedettek, amire mi Magyarországon mondjuk adunk 8-10-et. Illetve ott a 25 is, a 25% is opció, és ezek így az adóval együtt már jelentősen megdobják az árakat. És az a helyzet, hogy ott a pincérek el is várják a borra valót, és általában teljesen természetesnek veszik, hogy fizetsz akkor is, hogyha bunkók. Alapvetően nem azok, szóval fantasztikus a szolgáltatások minősége az Egyesült Államokban. A pincérek olyanokat művelnek, hogy az ilyen európai aggyal nézve szintén elképzelhetetlen, szóval például, amikor egy drága étteremben steaket ettünk, és le akartuk fotózni a kajánkat, egy ilyen hangulatos, sötét steak étterem volt, akkor egyszer csak a hibátlanul öltözött pincér az elrohant, majd visszajött egy zseblámpával, és így világított a vállunk fölül, hogy megfelelő fényt kapjon a kaja, szóval értitek. Na mindegy, egyetlen egy rossz élményünk volt Montrealban, ahol én már tudtam, hogy 10%-ot mindig érdemes és illik adni, viszont úgy gondoltam, hogy annyira bunkó volt a pincér, hogy nem érdemes semennyit sem. Nem is adtam borravalót, és onnantól kezdve végig csapkodott az asztalon, olyanokat magyarázott, hogy nagyon értékelem, köszi szépen elment, aztán visszajött, letisztította az asztalt, de akkor is csapkodott, szóval, hogy idegállapotba került. Erre azért érdemes odafigyelni, vagy erre érdemes számítani. Természetesen, amiről most beszéltem, az az ebédnek és a vacsorának az ára, ehhez képest a reggeli az már olcsóbban megúszható, de az is ilyen 25-40 dollár, szóval ilyen 5-10 ezer forint környékén indul Kanadában, Amerikában egy kicsit ugye még drágább, viszont mindig remek megoldás mondjuk egy Subway-be berohanni, ahol ugyanez 8-10 dollár, szóval ilyen 2-3 ezer forint, attól függ, hogy melyik országban vagy. További költség, hogyha nem az Aldi utazással mész ilyen közös szervezett csoporttal, hanem saját autóval, és a belvárosban szállsz meg, akkor parkolót kell találnod éjszakára, ezt az autót mindig el tudod helyezni a hotelben is, ahol nagyon örömmel adnak neked egy helyet éjszakánként ilyen 7-10 ezer forintért. Például. És maguk a szállodák is tudnak nagyon-nagyon drágák lenni. Szóval nekünk az Aldi foglalta be az összes helyszínt. Egyetlen egyszer kellett nekem a pénztárcámba nyúlnom, viszont akkor megdöbbentően mélyen. Szóval amikor Montrealban voltunk, és hajnal egykor nem tudtam aludni, mert Robi horkolt, és ez már a negyedik éjszaka volt egyhuzamban talán, amikor nem tudtam aludni, és éreztem, hogy a produkció az veszélybe került, és hogy nem fogok tudni dolgozni a következő napon, akkor hajnal egykor lementem a recepcióra, és kibéreltem egy szobát, és azt mondtam, hogy nem érdekel, hogy mennyibe kerül, de szeretnék aludni, és hát két éjszakára került ilyen 90 ezer forintba, ami szóval, hogy azért az sok. De kiderült, hogy kétszer ennyi. Igen, ugyanis én két éjszakát béreltem ki, vagyis annyit kértem tőlük, de a második éjszaka közepén hajnal kettő körül így kopogtak az ajtón, és megkérdezték, hogy ki vagyok én itt, mert hogy nem kéne a szobában lennem, és hogy igazoljam magam. Tehát aznap éjszaka sem aludtam olyan nagyon sokat, igazoltam magam, és akkor reggelre így elült a balhé, de kiderült, hogy a recepciós véletlenül egy éjszakát foglalt be, szóval az a 90 ezer forint az valójában egyetlen éjszakának volt az ára, nem kettőnek, ahogy én hittem, viszont jó fejek voltak, nem fizetették ki velem azt az éjszakát, amit ugye szétvertek nekem, szétkopogtattak nekem, illetve adtak még további két ingyen éjszakát ott tovább, hiszen ugyanannál a szállodaláncnál szálltunk meg kárpótlásul, szóval, hogy minden rendeződött, nagyon jó fejek voltak végül, de hogy alapvetően azért éljenek a költségek. Na. Komp, csak hogy erről is legyen valami fogalmunk, szóval Vancouver-től Vancouver Islandig 30 ezer forint volt kettőnknek a lakóautóval, és apropó lakóautó, az ilyen 30 ezer forint volt éjszakánként, viszont hogyha kell bele lepedő is, meg párna is, akkor az 40 ezer forint egyszeri költség, ha meg nincs idő
időd letakarítani, kiporszivózni, kisuvickolni mindent rajta, akkor az meg további 30 ezer forint, amikor visszaadod. Autóra a biztosítás kb. Egy hétre 100 ezer forint, úgyhogy érdemes előre kötni, hogyha erre van lehetőséged, mert az tuti olcsóbb. A bára nézésünk meg 250 dollár volt. 50 ezer forint volt kettőnknek. Jó, nagyon menően sikerült, elképesztő dolgokat láttunk, például amire a legkevésbé sem számít az egy bána nézésnél, az a farkas, de hogy nagyon jó volt, csak nagyon drága. És persze az ember azt gondolhatná, hogy bemegy egy élelmiszerüzletbe, és az egészet sokkal olcsóban megúszta, és ebben van is valamennyi igazság, csak egyrészt, amikor ilyen nagyon feszített a túrád, akkor mondjuk kevéssé van időd arra, hogy így megvedd az alapanyagokat, azokat összeragd, mert hogy alapvetően mégiscsak abból megy el az idő, amit már egyszer kifizettél, hogy ott vagy, hogy élvezd a környezetet, de azért ez sem filléres költség, szóval amikor lakóautóztunk, akkor élelmiszerboltban vettük meg a reggelinket, meg a vacsoránkat, és nem luxus kajákat, hanem fagyasztott pizzát, egy-két sört napon, a baconet, meg ilyesmit, és azért az is alapvetően ilyen 5-10 ezer forint volt naponta. Lényeg az, hogy szervezett túránál azért valamivel, vagyis sokkal tervezhetőbbek a költségek, de tök mindegy, hogy úgy mentek, vagy egyénileg, az a helyzet, hogy baromi nagy élmény, szóval Kanada is az volt, és az Egyesült Államok északi része is, ugye Seattle-t és Chicagót néztük meg, szóval, hogy na, az a lényeg, hogy eljöttünk Robival, de amikor utaztunk visszafelé, akkor már elkezdtük tervezni, hogy hova lehetne még oda visszamenni, és hát igazából minden évben úgy jövünk haza, hogy már elkezdünk gondolkozni a következő éven. Nem biztos, hogy jövőre is megyünk az Egyesült Államokba, de van már egy őrületes ördögi tervünk, hogyha megyünk, akkor hova? Na, videó alatt a linkek, ugorjunk a következő napirendi pontra. És ez a pont a Huawei-jel közös videós, fotózós, fotópályázatos sorozatunk, amivel kapcsolatban most egy nyilvánvalóan kell tennünk egy rövid kitérőt. Hiszen mióta utoljára készítettem epizódot ezzel a telefonnal, történt néhány dolog a világban. Nyilvánvalóan arra gondolok, hogy Trump fekete listára tette a Huawei-t, ami azt jelenti, hogy ezek után csak nehezebben egy ilyen engedélyeztetési procedúra után kaphat a Huawei amerikai szoftvert és amerikai hardvert. Na most ez azért gond, mert a Huawei telefonok azok Android operációs rendszert használnak, és azért is gond, mert rendkívül sok amerikai hardware működik ezekben a mobilokban. Tegyük hozzá, hogy nem eszik olyan forrónak ását, hiszen amint meghozta ezt a és az amerikai kormányzat rögtön fel is függesztette 3 hónapra, ami azt jelenti, hogy a következő hónapokban még biztos nem lesznek ellátási gondok, de valóban nagy kérdés, hogy mi fog történni ezután a 3 hónapos etap után. És őszintén szóval ezt én sem tudom megmondani. Hiszen a probléma maga az messze nem a Huawei-nek és az amerikai cégeknek a kapcsolatáról, hanem az Egyesült Államok és Kína kapcsolatáról szól. És miután megtörtént a bejelentés, az amerikai vállalatok ugye meghozták azt a döntést, amit kénytelenek voltak meghozni, és gyorsan ki is fejezték a béli reményüket, hogy az ügy gyorsan rendeződik, és visszaállhat minden a normális kerékvágásba, de nem tudjuk, hogy hova tart ez a sztori. Mindenesetre nem lehetetlen, hogy a Huawei-nek át kell alakítania a teljes gyártást, ugye már most is vannak benne kínai alkatrészek, például a processzort azt a Huawei tervezte, de az operációs rendszerrel kapcsolatban azért merülhetnek fel problémák, nem tudjuk, hogy hova fut ki ez a sztori. Minden esetre, amit most láttunk, az egy igazi nagy világpiaci birkózás. Lehet, hogy csak nyomásgyakorlás szintjén, de az is lehet, hogy ennél jobban elfajul. Úgyhogy izgalmas hónapok vannak előttünk. Minden esetre a már eladott és a még nem értékesített, de piacon lévő telefonok azok egészen biztosan működnek, és a különböző Google szolgáltatások is megmaradnak rajtuk, úgyhogy folytatjuk a sorozatunkat a P30 Pro-val, illetve azzal, hogy hogyan érdemes mobillal fotózni, és most egy újabb fotóssal találkozunk, fényképésszel, várjunk csak mi is a helyes megnevezés. Minden esetre Bagdi Beatrix-szel fogunk találkozni, aki most éppen Magyarországon van, illetve ma megy vissza, azt hiszem, hogy Írországban, mert hogy nem Magyarországon él, és akinek az Instagramját már egy ideje követtem, és aki alapvetően portré fotózással foglalkozik. Úgyhogy elmegyünk hozzá, néhány tippet kérünk tőle, és akkor ezeket a tippeket felhasználva, és a felhasznált információ alapján készült képeket az Instagramra feltöltve, és azokat a megfelelő hashtaggel ellátva, hol van ennek a mondatnak a vége? Lényeg az, hogy meg lehet nyerni ezt a Huawei P30 Pro-t. Na gyertek! Nézzük meg, mit mond Beatrix! És miért pont a portré? Mi az, ami megfogott benne? Hát az emberi arc, tehát az mindent elmond. Tehát egy idősödő arc, annál szebb nincs szerintem. Amikor a történetit elmondja az illetőnek. Én azt mondtam, hogy kb. 2 korosztály létezik, a 15 és a 90 éves. Aha. Mert egyszerűen közte olyan, mintha nem is lennének. De ezt hogy érted, hogy nem történik semmi változás? Vagy mit értesz ez alatt? Van a nagyon fiatalos arc, és akkor egyszer csak úgy hirtelen jön a váltás, és akkor az már ez a nagyon öreg. Belerepült egy bogár a torkomba! Nem is gondoltam, hogy ilyen létezik. Várjál, nem tudok újraéleszteni, tehát...
És egy rövid budapesti program ajánlással is tudunk szolgálni, szóval az ott a Vajdahunyadvára, itt van a víz, és a vízparton meg nagyon jól lehet napozgatni ezeken a faizéken, akkor, amikor éppen szép az idő. És most egészen szép az idő, csak megmutatom, hogy miről beszélek, szóval lehet ilyet is csinálni. De térjünk vissza az eredeti témához. És mi az, amire még figyelni kell emellett, hogyha az ember portrét kezd el fotózgatni? Igazából nagyon sok a szabály a fotózásban, amiket én folyamatosan megszegek, meg szerintem a mai fotósok általában. Régen volt ez a ne fotózzunk szembe a nappal, pedig az nagyon jó, tehát én nagyon szeretem, hogyha hátulról süt a nap, és akkor az olyan érdekes lesz. Ne fotózzunk felülről, mert hogy az milyen már. Na most én ugyanezt folyamatosan felülről fotózok, főleg kisgyereket, mert hogy ilyen szép nagy lesz a szemük, amikor így rád néznek. Tehát az nagyon jó, felnőttnél már érdekesebb, mert ráncolja a homlokát. És mitől lesz jó mégis, hogyha nem ezektől a szabályoktól, akkor biztos vannak olyan minták, amiket érdemes figyelembe venni. Igen, én például nem szoktam középre helyezni az arcot, mert az olyan átlagos. Olyan didaktikus kicsit. Igen, tehát valamelyik oldalra, szélre. Szeretem a kezet használni, főleg nőknél. Ez nagyon jó, mert szűrt fény, tehát amikor délbe kimegyünk, most délbe vagyunk, akkor az nem annyira jó. Tehát aha, inkább a délutáni, kicsit naplemente előtt, az olyan nagyon szép lágy fény. És te csinálsz valamit, amikor fotózol? Tehát mondasz valamit a fotóalajnak, amitől megnyílik, vagy őszintébbé válik? Hát folyamatosan beszélek. Igen? Na arra mi a... Itt az látszik, igen. Kisgyereknél az általában nehezebb, mert ő, tudod, pár másodperc, és akkor rohan tovább. Ott ez egy ilyen kicsi trükk, tehát valami játék, vagy valami, mindig legyen kéz közelbe, és akkor azzal lehet zörögni neki, vagy ilyesmi, és akkor sokáig le lehet kötni. Jó, és 95 évesnél? 95 évesnél meg kérdezzük az életéről. És a kettő között, akit nem fotózol? És a kettő között, hát mondjuk neki szépeket. Egy fotót még kéne készíteni. Jó. Ja, rólam csinálod? Igen, róla csinálom, csak nem itt, mert itt nagyon beles. Jó, hát akkor vigyél el valahova. Vagyok. Ott van egy lépcső, nézd, fel tudsz állni. Az nem jó, mert messze vagyok. Ja, értem. Akkor, és ha én ide jövök, okay, az már nem olyan jó a háttér? De, teljesen jó. Bókolj, jó, vagy valamit csinál. Jó, most nagyon jó, mert most pont nem vagy benne, tehát ez nagyon jó volt. Így. Hát nem tudom, hogy ez bóknak minősül-e, hogy akkor jó a kép, ha én nem vagyok benne. Hova nézel? Egy olyan szív, az jó volt arra fele. Hát figyelj, kinézel egy csinosabb hölgyet, és akkor arra. Ez igen, ez az, ami az igazi portré. És ezek meg már a hosszan beállítottak, ezek nem olyan szokványosak, sokan azt mondják, hogy így nem szabad portrét hozzáhozni. Én szeretem. Tehát ez egy teljesen más beállítás. Nagyon szépen köszönöm. Azt kérem ez vissza. Ez emlékben. Nem, ez a győztesünknek megy, mert hogy? Mert hogy aki az epizód után mindazokat az információkat felhasználva, amit hallhatott, elkészít egy portréfotót, majd azt feltölti az Instagramra, a videó alatt található hashtageket használva, és az összes epizód után megcsinálja ezt, az megnyerheti ezt a P30 Pro-t. Ezért ezt most elviszem. Jó, mondjuk igazából nem pont ezt a darabot, de hogy egy ugyanilyet. Nagyon örültem. Én is. Köszönöm szépen. Szia! És jó utat vissza! Hello! Szép művészeti. Szeretem. Na figyeljetek, a mai adás az nagyjából ennyi, de holnap jövünk vissza. Izgalmas izgalmakkal. Sziasztok!